Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari Jaya Tupi Jana Bala Giri Vanadari Jaya Tupi Jana Bala Giri Vanadari Tupi Jana Bala Giri Vanadari Tupi Jana Bala Giri Vanadari Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jai Om Vishnupad Paramahansa Parabhajakacharya Asatara Satasisi Mother's Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories, Shri Shri Guru and Gauranga. Glories to Srila Prabhupada. Nama Om Vishnupadaya Krishna Pastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gaura Vanikacharni Nir Visesha Shunyavadi Pasyata Desatani Panchakopatarubhascha Kripa Sindhu Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hare Krishna, good evening. Hare Krishna, your worship. So I was thinking, we talked about prasadam this morning. Reggel a prasadamról beszéltünk. Tudsz hangosítani a Prabhun? And I had lunch prasadam with Shivaram Maharaj this afternoon, so that was very, very nice. Ma Shivaram Maharajjal ebédeltünk prasadamot, nagyon jó volt. He was talking about Srila Prabhupada this afternoon at lunch. És ebéd közben meg Srila Prabhupádról beszélgettünk. So I was thinking, I just saw the mother here with the little baby. Láttam itt egy anyukát, egy kis babával. I think maybe she left, maybe she's outside. Maybe she'll come back. Lehet, hogy itt van még és visszajön. I remember when Prabhupada was here, of course, Los Angeles was our biggest community in the 70s, early 70s. A 70-es évek elején Los Angeles volt a legnagyobb közösség, amikor Prabhupada jelen volt. And everything was going so nicely, they started buying apartment complexes across the street from the temple. És minden annyira szépen működött, hogy kezdtek el lakásokat vásárolni a templomhoz közel. So now they still have those apartment complexes. They have some 70 apartments. És még mai napig is megvannak ezek a lakások, azt hiszem, hogy 70 darab lakás volt. In 1973, the ISKCON Press moved from New York to Los Angeles. És 1973-ban az ISKCON Press átköltözött New Yorkból Los Angelesbe. And at that time it became Bhaktivedanta Book Trust, BBT.
És akkor lett az a neve, hogy Bhaktivedanta Book Trust, a BBT. And even more Grahasta families moved there. All the artists moved there. És még több Grihasta család, még több művész költözött oda. The artists Jadharani, Parikshit, Bhardaraj. Ezek a bakták. And mostly they were all householders with children. És a legtöbbjük családos volt gyerekekkel. So in the morning in the temple room, there could be a lot of children. Szóval reggel a templom szobában sok bakta volt, sok gyerek volt. Very pretty garlands. And of course, everyone wanted to go to Srila Prabhupada's class. És persze mindenki akart menni Srila Prabhupada leckéjére. And already at that time, there would be undercurrents. Things behind the scenes going on. És már abban az időben is voltak ilyen háttérszervezések. Women being in the temple. Ilyen gondolatok, hogy a nők mit csinálnak a templomban. And children, young children being in the temple room during class. Gyerekek mit csinálnak a templomban, főleg lecke alatt. Prabhupada said everyone should hear. Prabhupada azt mondta, hogy mindenkinek hallania kell. He said even the children in the womb should hear. A gyerekek az anyamékben, nekik is kell hallani. The transcendental sound vibration. Ezt a transzcendentális hangvibrációt. I said it's one thing I appreciated so much when I was in Budapest the other day. Ez egy olyan dolog, amit nagyon értékeltem Budapesten, amikor az egyik nap ott voltunk. Was seeing men on one side and the women on the other side of the temple. That's the way it always was in the early days within ISKCON. Hogy láttam, hogy a férfiak ülnek az egyik oldalon, a nők a másik oldalon, mert a korai időkben az egész ISKCON-ban ez így nézett ki. Until they got pushed further back into the temple. Egészen addig, ameddig nem kezdték el őket inkább a templom hátulja felé terelni. Even at one point in Los Angeles, just like there, they were upstairs. Még addig is eljutottak Los Angelesbe, ott is volt egy ilyen felső galéria, és akkor oda küldték őket. So the men didn't have to look at them. Hogy a férfiaknak ne kelljen rájuk nézni. In New York, also 1972, Prabhupada received a letter from one of the ladies in the temple. 1972-ben New Yorkban kapott Srila Prabhupada egy levelet egy hölgytől, aki a templomban lakott. The women in the temple, they were doing most of the service in the temple. A templomokban a legtöbb szolgálatot a hölgyek csinálták. And outside of the temple. És a templomon kívül is. They were the biggest book distributors. A legnagyobb könyvosztók matajik voltak. One of the women, some of you should know, Daivi Shakti Mataji, she's been in Vrindavan now for the last 50 years. És az egyik Mataji, lehet, hogy ismeritek, Daivi Shakti Mataji, 15 éve most már ott él Vrindavanban. She would distribute books. Of course, in men, they were always very happy to come up to a young girl in the airport or wherever. So she would sell them a book. Mivel egy fiatal lány volt, így a férfiakkal könnyen kapcsolatba tudott lépni, és reptereken árult könyveket. Of course, she was young, attractive young girl. Egy szép fiatal lány. And then they would want to be in touch with her. És utána kapcsolatba akartak maradni vele. So they would ask for where she lived. Kérdezték, hogy hol lakik. Her phone number. Mi a telefonszáma. So she'd give them the address of the temple. És megadta a templomnak a címét. The phone number of the temple. Meg a templomnak a telefonszámát. So this woman wrote Srila Prabhupada, she was very upset. Szóval ez a másik hölgy írt Srila Prabhupádnak, és nagyon zaklatott volt. The management decided the woman shouldn't be in the temple room chanting japa in the morning. Hogy a menedzsment úgy döntött, hogy a matajik ne japázzanak a templomszobába a reggeli program alatt. They were agitated. Izgatottak. Prabhupada wrote back, he said, you're living in New York City. Prabhupada visszaírt, hogy New Yorkban éltek. Millions of people all over, women are all over, men are all over. Több millió ember mindenfelé, több millió nő, több millió férfi.
He said if the men are agitated, they can go live in the caves in the Himalayas. Hogyha a férfiakat ez izgatottá teszi, akkor menjenek inkább a Himalájába, egy barlangba, és éljenek ott. Prabhupada never refused anyone taking shelter in Krishna consciousness. Prabhupada sosem utasított el senkit, aki menedéket akart venni a Krishna tudatnál. When I was first with him, I was with him just 2 weeks. Amikor először voltam vele, még csak 2 hetet voltam vele. He was traveling to Vrindavan. Vrindavanba utazott. After Janmashtami festival in New Vrindavan, he was working his way, going west to Vrindavan to be there for Kartik. Janmashtami ott volt Új Vrindavanba, és akkor nyugat felé utazott fokozatosan, hogy Kartikra odaérjen Vrindavanba. And he was very aware he was going to be going to Vrindavan for Kartik. És nagyon tudatos volt arról, hogy ez a terv, hogy Kartikra ő megy Vrindavanba. On the airplane the one day, I'm sitting next to him and he said, "So we're going to Vrindavan for Kartik." Egyik nap ültünk a repülőn, ott ültem mellette, és akkor mondta, hogy Kartikra megyünk Vrindavanba. I didn't even know what Kartik was yet. Még azt sem tudtam, hogy mi az, hogy Kartik. We didn't have Kartik festivals then. We didn't have offering the lamps during the month of Damodar. None of these things were going on. Nem volt Kartik fesztivál, nem ajánlottunk lámpákat Damodárnak abban a hónapban, még akkor semmi ilyen nem volt. But for Srila Prabhupada, it would be the very first time he would be in Vrindavan for Kartik since he left in 1965. De Srila Prabhupádnak ez volt az első év 1965 után, hogy Kartikon ott van Vrindavanban. And he said, you'll read from Nectar of Devotion. És azt mondta, hogy olvassa az odaadás nektárjából. And sometimes I'll stop and I'll give commentary. És néha majd megállsz, akkor jelzem, hogy állj meg, és magyarázatot fűzök hozzá. Of course, when we got there, it was Pradyumna read from Nectar of Devotion. Persze, amikor odaértünk, akkor Pradyumna volt az, aki felolvashatott az odaadás nektárjából. He was our Panditji, he was our Sanskrit scholar, Pradyumna Prabhu. Ő volt a Panditji, ő volt a szanszkrit tudósunk, Pradyumna Prabhu. I told you, I just saw him last month. Same person, his Sanskrit scholar, Panditji, or Panditji. Most találkoztam vele egy hónapja, ugyanaz a személy, ugyanaz a szanszkrit tudós, ugyanaz a Panditji. So this morning I was telling you about our time in Dallas, where Prabhupada taught me how to use the cooker. Reggel meséltem arról, hogy milyen volt Dallasban, amikor Prabhupada megtanította, hogy hogyan kell a főzőerét használni. So then he went to Los Angeles, then he stopped in Hawaii. Aztán elment Los Angelesbe, megállt Hawaiion. Hawaii, I got my first chastisement. Hawaiion kaptam az első szidást. It wasn't my last chastisement, it was my first chastisement. Nem volt az utolsó, ez volt az első. Many more were to come. Utána még jó sok jött. I brought him his lunch one day. Ebéd volt egyik nap. I was cooking his lunch there in the kitchen, in the temple kitchen. I brought him his lunch. Főztem az ebédet a templomi konyhába, felvittem neki az ebédet. I told you, going back and forth with chapatis, 3, 4, 5 chapatis. És akkor mondtam, hogy mentem ide-oda a csapátikkal, 3, 4, 5 csapátival. Then when he finished his lunch, I took his plate, went down to the kitchen, transferred everything, washed his plates. És amikor befejezte az ebédet, akkor visszamentem a konyhába, átszedtem a maradékokat, elmostam az edényeket. And then the bell rang. És csengett a csengő. About 15-20 minutes had gone by. 15-20 perc telt el. Prabhupada said, you haven't cleaned the place. És Prabhupada azt mondta, hogy nem takarítottad fel a helyet. The table where he had taken prasadam, he said, you haven't cleaned it. Az asztal, ahol praszádomat tiszteltem, azt nem tisztítottad le. You're supposed to be a brahmana. Neked egy brahmanának kéne lenned. He said, you don't know? Nem tudod ezt? I'm talking with Maharaj today. He said, we have many initiated Brahmins. Beszélgettem a Maharajjal, és mondta, hogy sok avatott brahmanánk van. He said 99% are not Brahmins. De 99%-uk nem brahmanok. Be a Brahmin. One has cleanliness. Every activity, cleanliness. Brahmanának lenni az azt jelenti, hogy tisztaság, minden tevékenységben tisztaság. You heard in Jamuna's book, when she first cooked,
with Srila Prabhupada for her sister's wedding. Ott van Yamunának a könyvében, hogy amikor először főzött a nővérének az esküvőjére. Have any of you read that book? Olvasta valaki ezt a könyvet? What did Prabhupada keep saying to her? Mi az, amit Prabhupada mondott neki folyamatosan? Wash your hands. Mosd meg a kezed. Every time she did something, he'd say, wash your hands. Csinált valamit, és mindig mondta neki Prabhupada, hogy mosd meg a kezed. Here you see Pujari. If you're on the altar, you touch yourself, wash your hands. Mint a Pujariba, hogyha bent vagy és megérinted magad, akkor kezed kell mosni. And better you never even touch yourself when you're working with the deities. De legjobb, ha nem is érsz magadhoz, hogyha a murtikkal foglalkozol. Brahmana, inside and outside. Brahmana belül és kívül. What did Prabhupada say? Bathe 3 times a day. That's Brahmana. Prabhupada azt mondta, hogy fürödjünk 3-szor egy nap, az egy brahmana. So many things. Annyi mindent. Anyway, he went there, he went Hawaii, and then he was in Asia. I forget, it wasn't Bangkok, somewhere, Singapore, Malaysia. Elment Hawaiiba, és onnan valahova, mert nem emlékszek, Szingapúrba vagy Malajziába. And my godbrother was there. Prabhupada had sent him there, Vraja-dhama Prabhu. És az Isten testvérem ott volt, Prabhupada oda küldte Vraja-dhama Prabhut. So it's massage time before lunch. Ebéd előtt volt a masszázsidő. So half of the massage is behind Srila Prabhupada. És a masszázs feléig, akkor Prabhupada mögött voltam. Then you're beside him for another 20 minutes, and then you're in front of his lotus feet for another 20 minutes. És akkor 20 percig mellette, és utána 20 percig közvetlenül a lótuszlába előtt. So I'm behind him, De ekkor még ott voltam mögötte. massaging his back. Masszíroztam a hátát. And Prabhupada's knowing he's going to Vrindavan. És Prabhupada meg tudja, hogy Vrindávamba fog menni. This was our first big Kartik festival, 1972. Ez volt az első nagy Kartik fesztivál 1972-ben. This many devotees were there, maybe 40 devotees were at the festival. It was a big festival. Körülbelül ennyien voltunk, ez egy nagyon nagy fesztivál volt, ott volt 40 bakta. All from the West, all from America, Europe and England. Mindenki nyugatról, Amerikából, Európából, Angliából. So Prabhupada started talking to Vraja-dhama. Prabhupada elkezdett beszélni Vraja-dhama Prabhuhoz. He said, my godbrothers criticize me Azt mondta, hogy az Isten testvéreim kritizálnak engem, because I allow women in the temple. mert beengedem a nőket a templomba. No such thing ever happened. Ilyesmi nem történt előtte. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is 64 temples, all brahmacharis and sannyasis, that's all. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur 64 templomában csak brahmacsárik meg szannyászik voltak, más nem. He said, but I studied your culture. De akkor azt mondta Prabhupada, hogy én tanulmányoztam a kultúrátokat. And he said, in the West, men and women did everything together. A nyugaton a férfiak és a nők mindent együtt csinálnak. So we could understand if he was going to spread Krishna consciousness, he said, women would also be there. Megértette, hogy ha szeretnék terjeszteni a Krishna tudatot, akkor a nőknek is ott kell lennie. He said, but they criticize me. De ők meg kritizálnak engem. He said, but Gaur Purnima, he said in Mayapur, he said in all their mats, all the temples, who's there? He said, women in white coming to the temple. De azt mondta, hogy az ő templomaikban, egy Gaur Purnimon, ott kik vannak ott, hogy ott is csak a nők vannak, azzal van tele az egész templom. He was very aware he's going to Vrindavan, what's going to happen. És nagyon tudatos volt arról, hogyha megy Vrindavanba, ott majd mi fog történni. Then he said, by making that adjustment, we were successful. És azt mondta, hogy úgy, hogy megtettük ezt a módosítást, így nagyon sikeresek lettünk. And I'm behind him, always doing service. Meg ott voltam mögötte, mindig csináltam a szolgálatom. Always doing your service. That's your connection to your spiritual master. Service is the connection. Mindig csináljátok a szolgálatotokat. Ez a kapcsolat a lelki tanítómesterrel. A kapcsolat az a szolgálat. And I asked him my first question. És feltettem az első kérdésemet. I said, Prabhupada, how do we know the difference between changing a principle and making an adjustment?
Prabhupád, hogyan látjuk a különbséget, hogy megváltoztatunk egy elvet, vagy pedig csak hozzáigazítjuk a körülményekhez? It's a good question, wasn't it? Ez egy jó kérdés, nem? It was the only good question I asked, I think. Ez volt szerintem az egyetlen jó kérdés, amit föltettem. And then it got a little quiet. És aztán egy kicsit csöndben volt. And then finally said, that requires a little intelligence. És azt mondta, hogy ehhez szükséges egy kis intelligencia. But imagine, he had to understand how to spread Krishna consciousness all around the world. De ezt figyeljétek meg, hogy Prabhupád hogyan értette meg, hogy hogyan tudja az egész Krishna tudatot az egész világon elterjeszteni. That was his mission. Ez volt az ő missziója. Every town and village, the desire of the prediction of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Minden faluban és városban ez volt a vágy, ez volt Chaitanya Mahaprabhunak a jóslata. Desire of Bhaktivinoda Thakur, his prediction, someone would come. Ez volt Bhaktivinoda Thakurnak a vágya, és ez volt az ő jóslata. But it was making an adjustment. He never changed any principles of Krishna consciousness. És itt hozzáigazította a körülményekhez, de maguk a Krishna tudatos elveket azt sosem változtatta meg. And just like this morning you asked about the eating. How do we, Prabhupada saying all these things on the Vyasa-san? Mint ahogy reggel kérdeztél az evésről, hogy Prabhupád hogy mondott ilyen dolgokat a Vyasa-sanról. See, that's the Vyasa-san. You don't make any changes. Whatever is there in Shastra, that's all you can do. It's all you can say. You repeat. Ez a Vyasa-san, hogy bármi is van a sásztrában, akkor arról beszélsz, nem módosítasz semmit, hanem azt ismétled. What do we say? Transparent via media. Ezt úgy mondjuk, hogy egy átlátszó közeg. We all know what transparent means. It means just like there's glass there. You don't even know there's glass there. Everything goes right through, 100%. Nothing changed. Az átlátszó az olyan, mint az üveg, hogy néha észre se veszed, hogy van ott üveg, mert mindent látsz, ami mögötte van, semmi nem változtat. And from the sunshine coming this way, 100% comes through. Also no change. It goes both ways. És ahogy jön be a napfény, annak is a 100%-a bejön, az se változik. Mind a két irányban ez történik. So that's required. Transparency. No changes, no adjustments. Ez szükséges az átlátszósághoz, hogy ne legyenek változások, ne legyenek kiigazítások. What did Prabhupada, sometimes he would say, I'm just a mailman. Prabhupád néha azt mondta, hogy én csak egy postás vagyok. But he's going to Vrindavan and he knows, same people who go to Vrindavan, they're also criticizing, allowing women. És megy Vrindavanba, és tudja, hogy ugyanazok az emberek ugyanígy kritizálni fogják, hogy beengedi a nőket. And the men, not just women, men and women, all maleches. Meg a férfiakat is, mert mindegy, mert igazából mindegyikük meccsel. It was said amongst Vaishnava community, you can't even leave India, you're in Maya. Just by leaving Barsha, you're in Maya already. A Vaishnava közösségben úgy gondolták, hogyha valaki elhagyja Indiát, hogyha kilép Bharatból, akkor az azt jelenti, hogy már Májában van. So-called Western Vaishnavas. És akkor itt vannak ezek az úgynevezett nyugati Vaishnavák. You know oxymoron? Yes, oxymoron. Western Vaishnavas, not possible. Ez egy oxymoron, hogy nyugati Vaishnava, ez nem létezik. But Srila Prabhupada in Vrindavan, he was very proud of his showing everyone his Western Vaishnavas and Vaishnavis. De Prabhupada nagyon büszke volt, és Vrindavanban mindenkinek megmutatta a nyugati Vaishnaváit és Vaishnaviit. I said Prabhupada was never defensive. Prabhupada sosem védekezett. He was always offensive. Ő mindig támadott. That one reporter in England. Volt egyszer egy riporter Angliában. 1973. 1973-ban. This was very height of women's liberation. És akkor volt a csúcsán a női felszabadító mozgalom. Everywhere in the West, women's liberation was very big. Egészen mindenhol a nyugaton ez egy nagy dolog volt a nőknek a felszabadítása. And their idea of women's liberation was, I can do anything a man can do. Az ő megértésük a női felszabadulásról az volt, hogy egy nő bármit meg tud csinálni, mint egy férfi. Of course, we know Prabhupada's views. Everyone's different.
different qualities. Men have certain qualities, women have certain qualities. Persze mi tudjuk, hogy mi Prabhupádnak a látásmódja, hogy mindenki különböző. A férfiaknak megvannak a maguk jellemzői, és a nőknek is megvannak a maguké. So when they came to the airport to interview Srila Prabhupada in London, elmentek a repülőtérre, hogy meginterjúzzák Srila Prabhupádot. and they wanted to emphasize to him, this person who trying to put women in their place. És próbálták így belevonni ebbe Prabhupádot, hogy akkor a nőket helyre kell rakni. The reporter was a woman. És a riporter egy hölgy volt. The person handling microphones was a woman. És az, aki fogta a mikrofont, az is egy nő volt. The person behind the camera was a woman. Az a személy, aki a kamera mögött volt, az is egy nő volt. Their idea was to show this Swamiji from India, women, men, all the same. És meg akarták mutatni, hogy itt van ez a Swami Indiából, és hogy a férfiak és a nők azok egyenlőek. 1973. 1973. She had little mini skirt on. És egy pici miniszoknya volt rajta. They would have such, they got shorter, shorter, shorter. The little tiny mini skirt she's wearing. Egyre rövidebbek és rövidebbek és rövidebbek lettek a szoknyák, és rajta egy nagyon pici, rövid miniszoknya volt. And she has the microphone in her hand. És a mikrofon ott volt a kezében. And she said, Swamiji, why do you shave your head? És akkor kérdezte, hogy Swamiji, miért borotválod a fejedet? Prabhupada never liked that question. Prabhupada nem szerette ezt a kérdést. It means there's very serious things you can ask. You're asking why I shave my head. Mert hogy olyan komoly dolgokról is lehetne kérdezni, miért ezt kérdezed, hogy miért borotválom a fejemet? He looked at her Ránézett, and saw her legs. nézte a lábát. He said, why do you shave your legs? Miért borotválod a lábadat? So better keep a cool head and warm legs. Jobb, hogyha hűvös a fejed és meleg a lábad. Never defensive. Sosem volt védekező. He was coming from Japan to Japán. Hawaii. Japánból jött Hawaiira. And Prabhupada sitting at the window seat. Prabhupada ott ült az ablak mellett. He was young. One Sanskrit editor was sitting next to him. Wasn't me this time. És akkor nem én, hanem egy fiatal szanszkrit editora ült mellette. And there's Time Newsweek magazine, you know, right in front there in the plane they would have magazines. És az ülésben voltak ezek a magazinok, vagy a Time, vagy Newsweek, valamilyen magazin ott volt. And Prabhupada just stared. He can see the headline of the magazine up. Prabhupada meg látta a főcímet az újságban. And there was a picture of women having a protest. All these women, their hands were in the air. És egy női tüntetés volt, az összes nőnek így fent volt a keze az égben. And off to the side there's a fire. És oldalt meg volt egy tűz. They were burning one of their clothing items in the fire. Az egyik ruhadarabjukat égették ott a tűzben. They were burning their bras. A melltartóikat. Because they were liberated. Mert most már felszabadultak. And Prabhupada just looking, his hand in his bead bag. Prabhupada meg így ránézett, közben dzsapában volt a keze. And one stewardess is walking down the aisle. És akkor jött egy stewardess a folyosón. Young lady. Egy fiatal hölgy. And Prabhupada poked his disciple. Prabhupada megbökte a tanítványát. He said, tell her, if she wants to be liberated, tell her shave her head, she can be liberated. Mondd meg neki, hogy ha fel akar szabadulni, akkor borotválja le a fejét, és akkor úgy felszabadulhat. Go on, Prabhupada said, make a joke. He said, cut a joke, tell her, shave her head, then she'll be liberated. Gyerünk, Prabhu, meg, mondd meg neki, ez egy jó vicc lesz, mondd meg neki, hogy borotválja le a fejét. So Prabhupada said, we shave, we're neither male nor female, he said. Prabhupada azt mondta, shave our head, we're neither male nor female. Leborotváljuk a fejünket, mindegy, hogy férfiak vagyunk, vagy nők. So he had good sense of humor. Nagyon vicces volt, jó humorérzéke volt. In Texas, one reporter questioned. Texasban az egyik riporter megkérdezte. He said, oh, you teach this austerity. He said, they're eating off the floor, they're sleeping on the floor. Azt mondta, hogy te tanítod ezt a lemondást, a földön esztek, a földön alszatok. All your followers, so austere. Minden követőd annyira lemondott. He was a deprogrammer at that time. Egy ilyen... you know, deprogrammer. They would take devotees out of the temple, put them in a room, play loud music,
not feed them, only put meat in front of them. They would try to brainwash them. Próbálták így átmosni az agyát, hogy valamikor azt csinálták, hogy leültettek valakit, és nem adtak neki semmit enni, csak húst, és akkor így próbáltak kimosni az agyát. And that's what they would say, but Prabhupada, he was brainwashing us. És ezt mondták, hogy Prabhupada agyba mosott bennünket. Prabhupada said, yes, I'm washing their brains. Prabhupada megmondta, hogy igen, kimostam az agyukat. Never defensive. Sose volt védekező. But they say they're eating on the floor, they're sleeping on the floor, and they pick you up in a Rolls-Royce car. Mondta, hogy ők a földön alszanak, a földön esznek, téged meg egy Rolls-Royce-szal hoztak el. He said, why Rolls-Royce car? Could be golden car. Prabhupada megmondta, hogy hát csak egy Rolls-Royce-szal, pedig egy aranyautóval kellett volna. Because they appreciate what they're getting. Mert nagyon értékelik, hogy ők mit kapnak. He never felt shy, Srila Prabhupada. Prabhupada sosem volt szégyellős. So there in Vrindavan, he's doing nectar devotion classes right there by Srila Rupa Goswami's Bhajan Kutir. Ott vannak Vrindavanban, és közvetlenül Rupa Goswami Bhajan Kutirja előtt leckét ad az odaadás nektárjából. And he knew so many had no respect for these malechas, Vaishnavas. És tudja, hogy a legtöbbjüknek semmi tiszteletük nincs a mlecsák, ezeknek a vaisnaváknak az irányában. But when we would go to Loi Bazaar, they would take our money. De ha Loi Bazárba mentünk, ott elfogadták a pénzünket. But they wouldn't even take it from our hands. They would put it on the table. De nem a kezünkből vették el, hanem mutatták, hogy tegyük le az asztalra. Imagine. We were dirty, but the money was okay. The money was clean. Mi szennyesek voltunk, de a pénz az rendben volt. Prabhupada made them millionaires, these people there in Loi Bazaar. Millionaires. Prabhupada milliómossá tette ezeket az embereket a Loi Bazárba. Anyway, he would say, even in his lectures, he would look, one devotee, he said, his father's a millionaire. Prabhupada mondta ezt leckéken is, rámutatott valakire, és mondta, hogy az ő apja egy milliómos. He would say, would you leave if your father gives you $1 million? Te elmennél, hogyha az apád adna neked $1 millió? No, Prabhupada. Nem, Prabhupada. He wanted to show them. In India, it's so hard, they were working to be like Westerners. Prabhupada meg akarta nekik mutatni, hogy Indiában annyira keményen dolgoztak azon, hogy olyanok legyenek, mint a nyugatiak. And he wanted to show them, the Westerners, they have everything you're working so hard for, and they're giving it up to become Hare Krishnas. És meg akarta mutatni, hogy a nyugatiak, akiknek megvan mindenük, amiért ti olyan keményen dolgoztok, ők feladják ezt azért, hogy krisnások lehessenek. And they would come just to see us. És jöttek csak azért, hogy bennünket lássanak. White people in dhotis and saris, they couldn't believe it. Fehér emberek dótiban meg száriban, ez hihetetlen. I remember going to Mayapur. Emlékszek, amikor Mayapurba mentünk. From Calcutta, 4-hour drive. Kalkuttából ez egy 4 órás út All volt. villages, everywhere, no cities, little village life. Mindenhol csak faluk, nem voltak városok, mindenhol a falusi élet ment. We would stop for petrol, stop for a few minutes. Megálltunk tankolni, megálltunk egy pár percre. Everybody in the village would come just to look at us. És a falu mindenki összegyűlt, csak hogy nézzen minket. They were fascinated. Le voltak nyűgözve. Yeah. What did they call us? Hogy hívtak? What did Prabhupada call us? Hogy hívtak Prabhupada minket? Dancing white elephants. Not just yes, dancing white. We were like, who wouldn't pay to see a dancing white elephant? Táncoló fehér elefántok. Ki ne fizetne azért, hogy láthasson egy táncoló fehér elefántot? So he used us to make Indians Krishna conscious. That's what he did. He used his disciples. Használt bennünket arra, hogy prédikáljon az indiaiaknak. Ezt csinálta Prabhupada, így használt bennünket. My godbrother Ambarish Prabhu, you all know Ambarish. Ambarish Prabhu, az Isten testvérem, mindannyian ismeritek őt. He told me one story. Elmesélt nekem egy történetet. That it was 1976 Gurpurnima Festival. 1976-ban Gurpurnim Fesztiválon. So of course there are guests there, some of Prabhupada's godbrothers are there. Voltak vendégek, Prabhupádnak Isten testvérei. And Prabhupada would speak in Bengali. Prabhupada bengáliul beszélt. So most of us, we didn't know what he was saying. Szóval a legtöbbünk nem tudta, hogy mit beszél. But then he would speak and then would say Alfred Ford and he would point to Ambarish. És
És ahogy beszélt, akkor mondta, hogy Alfred Ford, és rámutatott Ambarisra. And he'd stand up, give a little bow, Ambarish would give a little bow. És akkor felállt, így kicsit meghajolt. So he's saying, millionaire, he's a millionaire, and he's my disciple. És akkor mondta, hogy ő egy milliómos, aki az én tanítványom. He's telling him, you'll never have $1 million, and here's this super wealthy Ford, and he's my disciple, giving everything up for Krishna. Neked sose lesz egy milliód, meg itt van ez a szuper gazdag Ford, aki feladott mindent Krishnáért. He said to me once, you want to think of Krishna always, Ambarish said. Ambarish said, he said, you want to think of Krishna always? Give your money to him. Always thinking of Krishna. Mondta Ambarish, hogy kérdezte tőle Prabhupád, hogy akarsz mindig gondolni Krishnára? Akkor adod neki az összes pénzedet, mert utána biztos nem tudsz más csinálni, mint rá gondolni. And then it was 1973. Aztán 1973-ban. Albert Road, Calcutta Temple, Albert Road. Same temple is there, Albert Road. Az Albert Roadon, a kalkuttai templomban, most is ugyanott van a kalkuttai templom. So Srila Prabhupada stayed there. Srila Prabhupada ott volt. There was temple room, and next there's a veranda in front of the temple room, outside, and next to the temple room was Prabhupada's room. Ott volt a templomszoba előtt volt egy terasz, és a templomszoba mellett volt Prabhupádnak a szobája. So that bathroom, that was, Prabhupada had his private bathroom. És Prabhupádnak volt egy saját fürdőszobája. In the whole temple there was only one other bathroom. Az egész templom, azaz maradék egy fürdőt használta. And there's men and women living in the temple. És voltak férfiak meg nők is a templomban. And they had to share the same bathroom. És osztoztak egy fürdőszobán. And the bathroom had a door to enter. A fürdőn volt egy ajtó, amin be lehetett menni. And then there was a door on the other side. És a másik oldalon is volt egy ajtó. And that door went up to the roof. És fel lehetett menni ott a tetőre. And that's where the women living in the temple lived. They lived up on the roof. So they would have to go through the bathroom, coming and going into the temple. They'd have to go through this bathroom. És fent laktak a hölgyek a tetőn, és akkor így a fürdőn keresztül kellett menniük mindig, amikor mentek vagy jöttek. So it was a very awkward situation for everyone. Szóval egy nagyon furcsa helyzet volt mindenkinek. If you were using the bathroom, you'd have to lock the doors on both sides, make sure no one's coming, walking through, people are banging on the door. Ha használtad a fürdőszobát, mind a két ajtót be kellett zárni, hogy rád ne nyissanak, és mindig volt valaki, aki dörömbölt. Very difficult in those days. So much austerity devotees were doing. Nagyon nehéz volt, annyi lemondást kellett vállalnunk. So one morning walk. Az egyik reggeli sétakor. Prabhupada would go down the stairs, and he would just, well, he took a little car ride, he would walk around these nice ponds that the British had built years ago. Prabhupada sétált, és akkor ott körbejárt az egyik ilyen szép parkba, amit a britek csináltak, amikor ott voltak. And of course the morning walk, sannyasis. És persze a reggeli séta az azt jelentette szannyászik, temple president, templom prezidentek, life membership makers. Azok, akik támogatókat gyűjtöttek. So there's just 5 or 6 on the morning walk with Srila Prabhupada, all men. 5-6 voltak ott Srila Prabhupáddal, csak férfiak. And back at the temple, all the Matajis, they're cooking Prabhupada's lunch, cleaning Prabhupada's room, doing the deity worship, cleaning the temple, all the Matajis. És a templomban meg ott volt az összes Mataji. Készítették Prabhupádnak az ebédjét, takarították, csinálták a murti imádatot, minden szolgálatban ott voltak a Matajik. So on this morning walk, the men decided something had to change. És ezen a reggeli sétán a férfiak úgy döntöttek, hogy valamit változtatni kell. Prabhupada, he would walk very quickly. Prabhupada nagyon gyorsan sétált. And that one the head devotee male, és az egyik vezető férfi bakta, he's describing all the difficulties. Elmondta, hogy mennyi nehézségük van. Saying, we have to find a place outside of the temple for the women to live. It's just not working. Találnunk kell egy helyet a templomon kívül a nőknek, mert ezt így nem lehet folytatni.
And we're having to associate with the women. They're going through the bathroom, they're going up on the roof, they're living on the roof, and our brahmacharya ashram's right next to the bathroom. He's describing all these difficulties. Együtt kell velük lennünk, és nekik át kell menni a fürdőszobán ahhoz, hogy fölmenjenek az ő szálláshelyükre, és a fürdő mellett van a brahmacharya ashram, szóval minden nehézséget így elmondott. Sometimes Prabhupada would stop. Néha Prabhupada megállt, listen. Hallgatott. He didn't say anything. És nem mondott semmit. So this went on, the whole morning walk. És ez ment az egész reggeli séta alatt. They were making their pitch. Women have to leave. Get them a place outside. We can rent some place for them. Ezt erősítették, hogy a nőknek ki kell költözni, találjunk valami másik helyet, majd kibéreljük nekik. Not good associating with them like this. Így nem lehet velük társulni. So then Prabhupada comes back from the walk. Prabhupada visszatért a sétából. He goes up the stairs. Ment fel a lépcsőn. And all these Matajis, Palika and Malati and Narayani. És ezek a Matajik? Yes. They all offer their obeisances. Mindannyian ajánlották a hódolatukat. Then they sit up and they're just looking at Prabhupada. És aztán felkeltek, és csak így néztek Prabhupadra. Prabhupada had his cane. Prabhupadnak ott volt a botja. He said, if you associate with these women, you'll become Krishna conscious. Ezekkel a nőkkel társultok, akkor Krishna tudatosakká váltok. That was the end of the argument. That's Ez how we volt a finished it. vitának a vége. Prabhupada gave protection to everyone. Prabhupada mindenkinek védelmet adott. Men, women, children. Anyone came for protection, he supplied. Férfiaknak, nőknek, gyerekeknek, bárki jött védelemért, ő megadta nekik. Once I was massaging him in Los Angeles, in New Dwarka Temple. Egyszer masszíroztam Los Angelesbe az Új Vraja-dhama templomban. He had a nice garden. Nagyon szép kertjük van. A small place, had privacy wall around it. Egy pici hely, és van egy ilyen fal, ami így privát szférát ad. 2 meters high. 2 méter magas fal. So if the sun was out, he would take massage there in the morning. És akkor sütött a nap, és odakint masszíroztuk reggel. He said, morning massage, the morning sun gives you energy. Azt mondta, hogy a reggeli nap energiát ad. Afternoon sun takes it away. A délutáni nap az elveszi. There was the temple building extended, ashrams upstairs, second floor. Sometimes the devotees would be up there looking down, watching Prabhupada get his massage. A templomhoz hozzáépítettek, és akkor így voltak az ashramok, és néha a bakták onnan figyelték Prabhupádot, ahogy így masszázsra. They were happy just to see him. Örültek, hogy csak láthatják. Didn't even have to say anything. Just seeing him, one would be in bliss. Nem kellett semmit mondania, csak amikor láttuk, már akkor gyönyörűbe úsztunk. So I'm behind him, as I usually am, and I'm massaging his back. Szóval ott vagyok mögöttem, masszírozom a hátát. In the gate to the garden, there was like a little space at the bottom, like this big. És a kapu, ami volt a kerten, annak az alján volt egy pici hely. So I'm just massaging his back, and this little kitten, it's like this big kitten, squeezes under the gate and hopping on the grass and comes right up to Prabhupada. És ahogy masszírozom, akkor láttam, hogy egy kis cica így befuragszik azon a kicsi résen, végigjön a fülön, és egyenesen oda megy Prabhupada elé. And he starts going back and forth across Prabhupada's back, rubbing up against Prabhupada's back. This way, that way, this way. És oda jött, és elkezdett Prabhupada hátához dörgölődni. Az egyik oldalra ment, a másik oldalra ment, ott dörgölőzött. And I'm still massaging Prabhupada. The cat's going back and forth. Én meg folytatom a masszást, a macska meg ott dörgölőzik. You can hear it, you know. Lehet hallani, hogy ezt csinálja. Prabhupada didn't freak out. Get this cat away from me. Muchi cat. Nem bukott, hogy vidd innen ezt a mucsi macskát. But after 3-4 times he said, okay, that's enough. De 3-4 kör után azt mondta, hogy jó van, most ez elég már. So I just picked it up in my hand. It was so small. I picked it up, went to the side, to the wall, and I
dropped it over the other side of the wall. És akkor megfogtam a kezemmel, oda mentem a falhoz, és akkor így hát átejtettem rajta. Then I went back, sat down on the ground and start rubbing Prabhupada's back. Visszamentem, leültem Prabhupád mögé, és folytattam a hátának a dörzsölését. Cat came right back under the fence, hopping up. Right to Prabhupada. Macska bemászott megint ott a résen, odaugrált, és jött Prabhupádhoz. So now I picked it up again, went over to the side, and I dropped him over the fence. Akkor megint megfogtam, oda mentem a kerítéshez, és akkor szépen átejtettem rajta. Then I went back to Prabhupada, I start massaging, and again the little kitten comes in. Oda mentem Prabhupádhoz, folytattam a masszást, a kis cica megint bemászott, és megint jött oda Prabhupádhoz. So I went and I grab him. Akkor megfogtam. I go to the wall and I throw. No, I didn't throw. Dropped him over the fence. Nem hajítottam át, de oda vittem, és átejtettem megint. And the garden had some bricks edging along the garden. So I got the bricks and I put it at the bottom of the gate so it couldn't get in. És a kertnek volt ilyen tégla szegélye, és azt fogtam, és oda tettem a kapuhoz, hogy betömjem a lyukat, hogy ne férjen be. I'm a problem solver. Probléma megoldó vagyok. So then I go back and again I'm massaging Prabhupada. Akkor visszamentem, folytattam Prabhupádnak a masszázsát. And you hear? Crying. The kitten couldn't come back to Srila Prabhupada. És ezt hallottuk, hogy a kis cica ott sírt kint, hogy nem jöhet vissza Prabhupádhoz. I think I saw it here the other day, the cats. I think many of the cats are its descendants. There's so many cats you have here at the temple. Szerintem láttam itt az egyik nap a farmon, annyi macskátok van, biztos valamelyik az ő leszármazott. But that was Prabhupada. He even gave mercy to a little cat. What to speak of men and women and children, even the little kitten. De ez volt Prabhupád, még egy kicsi macskának is adta a kegyét. Nem is mit beszéljünk akkor férfiakról, nőkről, gyerekekről, hogy még egy kis cicával is kegyes volt. I told you about the little insect. Meséltem a bogáról. Been to so many places, I don't know where I started or stopped. Yes, that was Prabhupada. Ilyen volt Prabhupád. On the way to Mayapur, we'd stop halfway. Ahogy mentünk Mayapurba, félúton megálltunk. It became famous place to stop. És egy híres hely lett, ahol meg lehet állni. It was called the Mango Grove. Úgy hívták, hogy a Mangó liget. You'll see photos, Prabhupada. First there was just one car, Prabhupada, myself, his secretary, and the driver at the Mango Grove. És azóta már híres, de akkor csak egy kocsiba, hogy mentünk, Prabhupada, a titkár, én meg a sofőr. But as time went by, it was 2 cars, 3 cars, 4 cars, and there would always be breakfast at the Mango Grove. És aztán utána 2 kocsi lett, 3 kocsi, és mindig a Mangó ligetben reggeliztünk. And Prabhupada, of course, was sitting there, had a little table for him, and he's taking his prasadam. Prabhupád ott ült, volt neki egy kis asztala, és akkor úgy fogadta el a praszádamat. And there was a dog. És ott volt egy kutya. It was behind Prabhupada and was just walking back and forth. Prabhupád mögött így fel alá járkált. Like they do. Ahogy csinálják. When they see food, you know. Amikor látnak ennivalót. Walking back and forth. Oda-vissza járkált. And Prabhupada grabbed the sweet from his plate. Prabhupád felvette az édességet a tányérjából. He went like that. És akkor így csinált. And the dog jumped up in the air and he grabbed the sweet, ate the sweet. És a kutya felugrott a levegőbe, hogy elkapja az édességet. Jai Shri Shri Radha Sundar. Jai. Prabhupada said he was a yogi in his last life. Prabhupád azt mondta, hogy ő egy jogi volt előző életében. Now he was a dog. Most meg egy kutya. But he get Prabhupada's Maha Prasadam. De megkapta Prabhupád Maha Prasadamját. That was Srila Prabhupada's mercy. Ez volt Srila Prabhupád kegye. What time are we going on till today? Okay, a little bit more. Anyone have any questions? Van valakinek valami kérdése? Hare Krishna. I'm wondering if Srila Prabhupada had any favorites, or did he treat everybody equally? Arra vagyok kíváncsi, hogy Prabhupádnak voltak-e kedvencei, vagy mindenkivel egyenlően bánt?
What was that? If Prabhupada had any favorites, or he was equal to everyone? Ooh, it's a very good question. Ez egy nagyon jó kérdés. I was asked that once in the 1990s. A 90-es években egyszer megkérdeztem ezt. It was at 26th 2nd Avenue. A 26. Sugárúton. The day after New York Vraja-dhama, Saturday, and this was Sunday. Ez a New York-i Vraja-dhama másnapján volt, az szombaton volt, ez meg vasárnap történt. So they were having Prabhupada katha. Akkor Prabhupada kathát csináltam. 26th 2nd Avenue, and myself and other Prabhupada disciples, they were talking for 10-15 minutes each. Ott voltunk, pár Prabhupada tanítvány, és mindenki 10-15 percet beszélt. And it was Father's Day in America. You all know Father's Day. It was Father's Day. És apák napja volt akkor Amerikában. And I realized Prabhupada was my first father. És akkor rájöttem, hogy Prabhupada volt az első apám. Because my father died, I was 3 and have no recollection of my father. Hát az apám 3 éves koromban meghalt, és akkor így nem volt semmi emlékem róla. So I was feeling especially happy and emotional. Szóval nagyon boldog és érzelmes voltam. So I spoke like that day. És akkor így beszéltem aznap. Then I said, any questions? Kérdeztem, hogy van-e kérdés. And one boy, he asked that question. És egy fiú megkérdezte ugyanezt a kérdést. He was a disciple of my godbrother, Sannyasi Initiating Guru. Az egyik Isten testvérem Sannyasi avatolajki tanítómesternek a tanítványa volt. And of course, his idea was Prabhupada definitely treated him special. És az ő elképzelése az volt, hogy Prabhupada biztos, hogy különleges bánásmódban részesítette őt. Because he had a lot of association with Srila Prabhupada. Mert nagyon sok társulása volt Srila Prabhupaddal. So he said to me, did Prabhupada treat any of his disciples special? És akkor azt mondtam, hogy Prabhupada minden tanítványát különlegesen kezelte. And I thought, I'd never been asked that before. És akkor gondoltam, hogy még sose kérdezték ezt tőlem. And I thought a little bit. Gondolkoztam rajta. And I said, yes, all of them. Azt mondtam, hogy igen, mindannyiukat. Everyone, he made you feel special. Mindenki úgy érezte, hogy különleges. Imagine all the things he was doing in the course of 24 hours. Képzeljétek el, hogy mennyi mindent csinált 24 óra alatt. Translating his books, chanting his japa, doing bhajans. Fordította a könyveit, japázott, bhajanokat csinált. Giving darshan. Answering 20-25 letters a day. Darsant adott, megválaszolt 20-25 levelet naponta. And if you were in the room with him, talking, he would just talk and talk. Never looked at his watch. Never said, oh, I have something to do, I have a meeting now. He made you feel like you were the most important person. És hogyha beszéltél vele a szobába, akkor csak beszélt, sosem nézett rá az órájára, sosem mondta azt, hogy most mennem kell, mert egy gyűlésem van, hanem mindig azt éreztette veled, hogy te vagy akkor a legfontosabb személy. That was something always puzzled me as his servant. Szolgaként ez mindig zavarba ejtett. Sometimes he would talk to me. Even? He would talk to me. Néha hozzám is beszélt. And I would think, who am I that he's talking to me? But he would talk to me. És akkor gondolkoztam, hogy hát ki vagyok én, hogy hozzám beszéljen, de beszélt hozzám. He would tell me stories. Mesélt történeteket. Tell me about his childhood. Beszélt a gyerekkoráról. There wasn't anyone else there, and I'm thinking, why is he talking to me? I'm nobody. És én meg ezen gondolkoztam, hogy miért pont nekem mondja, hát én senki se vagyok. But he made you feel special. De azt éreztette veled, hogy különleges vagy. He would do funny things. Vicces dolgokat is csinált. One afternoon he rang his bell. Egyik délután csengetett. New Dwarka, Los Angeles. Új Dwarkában, Los Angelesben. So his cushion was pretty much on the floor. He's only this high off the floor and some cushions, side cushions under him. És a párnája az lent volt a földön, csak ilyen magas volt, voltak neki ilyen kéztartói. Just with a low table in front of him, that's where he had all his desk. That was his desk. It was just this high. És egy picit asztal volt előtte, annyi volt az összes asztal, amit használt. And
came in, offered obeisances. Bejöttem, ajánlottam a hódolatomat. And I sit up. Felültem. And his feet were stretched out under the desk. És a lábát kinyújtotta az asztal alá. You could see the pink bottoms of his feet. Lehetett látni a talpát, hogy milyen rózsaszín volt. And I sat up. Felültem. And he looked at me. Rám nézett. And he had his hand in his bead bag. És a keze bent volt a zsapazsákjában. And he went, there I finished my 16 rounds. És akkor így lehúzta, és akkor mondta, hogy most fejeztem be a 16 körömet. He said, now I can do any damn thing I want. Most már bármit csináltok, amit csak akarok. Yeah. That was me, he was told. He didn't say that on the Vyasa-san. He said it to his young disciple who he's telling, chant your 16 rounds. That's the most important thing to do. Persze ezt nekem mondta, ilyet nem mondott volna a Vyasa-szánon, hogy csapázd a 16 körödet, ez a legfontosabb dolog, amit az életben. One time he called me in Los Angeles. He would call me in the afternoon. He would just call me in. Egyszer Los Angelesbe behívott délután, bármikor behívhatott. He would be looking out the window sometimes. És akkor nézett ki az ablakon. There was a karate studio right across from his rooms. És a szobája egy karate stúdióra nézett. All day and night you were all these noises coming. Ez ment egész nap. He knew he couldn't do anything about it, so he never complained. Tudta, hogy úgyse tud ellene mit csinálni, és sose panaszkodott. If you can't do something, what's the use of complaining? So he didn't say anything. Ha úgyse tudsz mit csinálni, akkor mi haszna van panaszkodni? Ő sem mondott semmit. But he called me in, I came in, I offered obeisances. De behívott, bementem, ajánlottam a hódolatomat. And he was looking out the window. Nézett ki az ablakon. He saw a young boy and girl talking. És látott egy fiatal fiút, meg egy lányt, akik beszélgettek. And he was looking at them. Nézte őket. He said, we were also young, boys, young girls. És mi is fiatal lányok, meg fiúk voltunk. He said, you wouldn't even talk to a girl, he said, when I was a child. Azt mondta, hogy én amikor gyerek voltam, nem is beszélhettünk egy lánnyal. He said, and now, he said, they talk, hey, you want to go out? Let's go do something. He said, we couldn't even talk. Hey, gyere velem, csináljunk valamit együtt, de a mi időnkben mi nem is beszélhettünk hozzájuk. Desires were the same. A vágyak ugyanazok. But the culture, very different. De a kultúra, az nagyon más. He said, my mother, she had her friend, best friend across the street. Azt mondta, hogy az anyukámnak volt a legjobb barátnője az utcában. He said, and if she was going to go visit her, she had to be picked up in a buggy to go from one side of the street to the other. Wouldn't even walk on the street by herself to the other side. És akkor azt mondta, hogy ha át akart menni, akkor jöttek és felment egy gyaloghintóba, és azzal vitték át az utca túloldalára. Even then he was saying, now he said, just see a girl, hey, let's get together. Most meg, hogy csak meglátsz egy lányt az utcán, akkor mondhatod neki, hogy hey, jöjjünk össze. In Mayapur, 1975, Mayapurban, 1975-ben. he was on his veranda looking out. Kint volt a teraszon, nézett kifelé. And he saw a devotee couple, Sari, Dodi, talking. És látott egy bakta párt, Dótiban, Száriban, akik beszéltek egymással. He said, what is this fish? He called it fish. I don't know what it meant. Like that, fish. Mi ez a csivitelés? Nem is tudtam, hogy mit ért ez alatt. So, he was very happy, men and women living together, but to be very, very careful. Nagyon örült, hogy a férfiak és a nők együtt élnek, de nagyon óvatosságra intette őket. Especially in the Dham, Vrindavan Dham, Mayapur Dham. Főleg a Dhámban, Vrindavan Dhámban, Mayapur Dhámban. His sister, Pishima. A húga, Pishima. Her name was Baba Tarini. Baba Tarini, ez volt a neve. We call Pishima means auntie. De a Pishima az azt jelenti, hogy nénike. Krishna Balaram Mandir. Krishna Balaram Mandirban.
He rang the bell one afternoon, I go in, I offer obeisances. Csengetett, bementem, ajánlottam a hódolatomat. He said, sit. Azt mondta, hogy ülj le. Just like his dog. Sit, he said. Mint hogy a kutyának mondjuk, hogy ül. I sat. Leültem. He said, even she's my sister, I can't be alone with her. Azt mondta, hogy ő a lánytestvérem, de így se lehetünk kettesben. He said, they'll talk. Mert beszélni fognak akkor. Again, he was talking about the Goswamis in Vrindavan, the people in Vrindavan. Vrindavani Goswamikról, a vrindavani emberekről beszélt. Had to be above suspicion. Devotee must be above suspicion. Can't even think a bad thing. A gyanú felett kell állni. Egy baktának mindig a gyanú felett kell állni, és semmi rosszat ne is gondolhassanak. Imagine when he came to America, when he saw men and women. Képzeljétek el, amikor Amerikába jött és látta, hogy a férfiak és nők hogy vannak. That's what he wrote. How am I going to tell them to follow these principles? Who will listen? Ezért írta azt, hogy hogyan fogom megmondani nekik, hogy kövessék ezeket a szabályokat, ki fogja ezt meghallgatni. And yet he was successful. De sikeres lett. Completely successful. Teljesen sikeres. But as his followers, we have to be very careful. De mi nekünk, az ő követőinek nagyon óvatosnak kell lennünk. To keep him happy. Hogy boldog maradjon. To be honest. Őszinték legyünk. If you're brahmachari, be brahmachari. Ha brahmachari vagy, akkor legyél brahmachari. Otherwise you get married, have a nice peaceful household life, he would say. Máskülönben meg megházasodhatsz, és lehet egy békés, boldog griasztásomon. But not be cheater. De ne legyél egy csaló. Yeah, that he didn't want. Az sosem működik. He said, no problem. Nincsenek problémák. Get yourself married, he would say. Azt mondta Prabhupád, és hát házasodj meg. I was his servant as a brahmachari for 16 months. 16 hónapon keresztül voltam a szolgája brahmachariként. Then I left, I got married. És aztán ott hagytam ezt a szolgálatot, megházasodtam. But by Krishna's mercy, I became a servant again for another year. És utána Krishna kegyéből megint szolga lettem egy újabb évre. I was away for 6 months. 6 hónapig voltam távol. Both times I became a servant in New Vrindavan. És mind a kétszer Új Vrindavanban lettem a szolgája. Both times we went from New Vrindavan to Vrindavan, India. És mind a kétszer Új Vrindavanból közvetlenül Vrindavanba mentünk Indiába. So I was away 6 months. 6 hónapot voltam távol. He never asked me what I was doing over those 6 months. Sose kérdezte meg, hogy mit csináltam abban a 6 hónapban. He never said, oh, how was your grahasta life? Sose kérdezte, hogy megy a grihasta élet. What was it like? Nothing. It was just like I'd never left. One day I was there, the next day I was there. Just doing your service. Úgy csináltam, mintha mindig is vele maradtam volna, hogy egyik nap is ott voltam, aztán a másik nap is ott voltam, folytattam a szolgálatot. And over the next 2 years, twice, I came into his room with sannyasis who had gotten married. És utána a következő 2 évben kétszer is voltam, hogy mentem a szobájába, és szanyászik voltak ott, akik megházasodtak. Imagine, there were sannyasis. They left, they got married. Finally, after a year, so they came back before Prabhupada. Képzeljétek el, hogy szanyászik voltak, aztán elmentek, megházasodtak, és utána egy évvel később akkor odajöttek Prabhupada elé. And each time Prabhupada said the same thing to them. És mindkét alkalommal ugyanazt mondta nekik Prabhupada. He said, now you're grahasta like Srutakirti, just go on with your service. Just carry on with your service. Most már te is grihasta vagy, mint Srutakirti, csak folytasd a szolgálatodat. So that was Prabhupada's compassion. Ez volt Prabhupádnak az együttérzése. And he didn't like anyone talking about anyone else. És nem szerette, hogyha valaki másról beszél. That he didn't like. Nagyon nem szerette. Embarrassing someone. Hogy valakit megszégyenítenek, vagy zavarba hoznak. Any other questions? Más kérdés? Yes. Can you tell us how did you get initiated? Okay. Well, I first met the devotees April 22nd, 1971.
1971. április 2-án találkoztam először a baktákkal. I remember the date because it was Earth Day. And they would have Earth Day in the US, they have Earth Day. April 22nd, 1970 was the first Earth Day. Az április 22-e, és ez a Föld napja, az volt az első Föld napja. So this was 1971. 71-ben. And my friend and I were in this park in Philadelphia. There was a big band, concerts going on, local rock bands playing music. És a barátommal egy parkban voltunk, ahol egy helyi zenekar koncertezett. And there were devotees in the park chanting. És ott voltak a bakták is a parkban, énekeltek. Doing Harinam. Harinámoztak. And my friend and I, we were both searching for God. És a barátom is, meg én is kerestük Istent. So he kept saying, let's go see them. És akkor többször is mondta, hogy menjünk oda, nézzük meg And I'm őket. like, no, I said, no. I said, these bald heads and yellow robes. Megmondtam, hogy nem, hát nézd már meg, kopasz a fejük, ilyen sárga köntösbe vannak. Big bright tilak on their forehead. Nagy világító tilak az a homlokukon. They looked like they were from Mars or something. Úgy néztek ki, mint akik a Marsról jöttek. And the tilak wasn't chandan. És a tilak annak idején nem csandan volt, It came from the hardware store. hanem a háztartási boltból vették, It was this bright white powder. hanem egy összetört fehér por volt. It's what you use to fix holes in the wall. Amivel a falon lévő réseket szokták kitömni. Made very good tilak. You put it on all day and night. Nagyon jó tilak, ha felrakod, egész napot marad. Tomorrow morning it was still there in your forehead. Másnap reggel még mindig érintetlenül ott lesz a homlokodon. Anyway, he convinced me to go talk. De valahogy meggyőzött, hogy menjünk oda, beszéljünk velük. I said, what are you doing? Mit csináltok ti? So we're chanting the names of God. Isten nevét énekeljük. Oh, I was very happy. I said, I want to know who's God. És nagyon örültem neki, hát pont ez az, amire kíváncsi vagyok, hogy kicsoda Isten. So they told me his name, Megmondták a nevét, his address, a címét, mother's name, father's name, his friend's name, everything about God. az anyukája nevét, az apukája nevét, a barátai nevét, mindent elmondtak nekem Istenről. I accepted everything they said just from the beginning. I had no doubts. Mindent elfogadtam, amit mondtak a kezdetektől, soha nem volt semmi kétségem. So my friend and I, we were in college, LaSalle College in Philadelphia. És akkor ott voltunk a barátommal, főiskolán, Philadelphiában. We both had scholarships. Mind a ketten végeztünk. So starting Monday, after school, we would go to the temple for Bhagavad Gita class. És aztán iskola után, akkor mentünk a templomba Bhagavad Gita leckére. By Saturday, we took a train from Philadelphia to Új Vraja-dhamaban in West Virginia, and we moved into the temple. És aztán szombaton fogtuk magunkat, felültünk egy vonatra, és elmentünk Új Vraja-dhamabanba, Nyugat-Virginiába. We left our home, left school, left everything. Ott hagytuk az otthonunkat, az iskolát, mindent magunk mögött hagytunk. Shaved our head. First day we moved into the temple. Első nap leborotváltuk a fejünket, amikor beköltöztünk a templomba. I was initiated 3 months later to the day, July 22nd. És pontosan 3 hónappal később, július 22-én a avatást kaptam. By that time, 3 months you had to be in the temple. Abban az időben 3 hónapot kellett ehhez a templomba lenni. And as soon as you moved in, you're a brahmachari. És ahogy beköltöztél, brahmachari lettél. As soon as you went in, you put on saffron cloth, you're a brahmachari. Ahogy beköltöztem, sáfrány ruhát kaptam, és brahmachari lettem. So then we had to drive to New York City, like 8-hour drive from Új Vraja-dhamaban. És akkor el kellett mennünk New Yorkba, még körülbelül egy 8 órás vezetés. And Prabhupada, every morning after class, he would initiate 10 devotees. És aztán Prabhupada reggeli lecke után minden nap felavatott 10 baktát. For 10 days. 10 napon keresztül. That was also so many devotees, 100 devotees in just a few days. Ennyi bakta volt, 100 bakta kapott avatást csak egy pár nap alatt. We had to make our neck beads. Saját magunknak csináltuk a nyaklánцunkat. We had to make our japa beads. Saját magunknak csináltuk a japaláncunkat. For that, you went to the craft shop.
ahhoz meg el kellett menni a barkácsboltba. No temple stores where you bought anything. Nem voltak templomi boltok, mindent megvettünk. We had a string. We learned how to string the beads. Vettünk madzagot, megtanultuk, hogy kell felfűzni a golyókat. And we were told, fire jugya was right there, like Prabhupada's Vyasa-san, fire jugya they're doing there. És akkor mondták, hogy ott lesz majd a tűzjagja, Prabhupádnak ott van a Vyasa-szánja. And the secretary would call us one at a time. És a titkár hív bennünket majd egyesével. And you were told, left side to the Vyasa-san, you do your dandavat. És megmondták, hogy a Vyasa-szán bal oldalán kell dandavatot ajánlani. And the whole time you're waiting in your head, you're going, no meat eating, no illicit sex, no intoxication, no gambling. Because you'd forget as soon as you sat in front of them. It's still the same. És egész végig ezen gondolkoztál, hogy nem eszek húst, halat, tojást, nem fogyasztok kábítót, mámorítószereket, nem játszok szerencsejátékot, nem élek tiltott, nem életet, és ezt ismételgetted magadba, hogy mikor odaérsz, akkor ne felejtsd el. He took all your brain substance away. You just looked at Prabhupada. You couldn't think. Csak ránéztél Prabhupádra, és nem tudták gondolkozni, teljesen kiürült az agyad. If breathing didn't come automatic, you would have died in front of Prabhupada. You would forget to breathe. Lélegzés nem jönne magától, akkor meghaltunk volna Prabhupád előtt, mert elfelejtettünk volna levegőt venni. So then finally my name got called. És akkor végül hívtak engem. And I went up and offered obeisance to dandavats and sat up. And Prabhupada's holding your beads. Oda mentem, ajánlottam a hódolatomat, leültem, Prabhupád fogta a dzsapámat. And he asked, what are the regulative principles? És kérdezte, hogy mik a szabályozó elvek. Like, no meat eating, no intoxication, no illicit sex, no gambling, because I was over and over saying. És akkor mondtam, hogy nem eszek húst, halat, tojást, nem élek tiltott nemi életet, nem játszok szerencsejátékot, és nem fogyasztok kábító, mámorítószereket, ezt ismételgettem, és benne volt a fejemben. But then he asked me a little different. He didn't say, are you chanting 16 rounds? De mást kérdezett, mert többiektől azt kérdezte, hogy dzsapázol 16 kört. He said to me, how many rounds are you chanting? De tőlem azt kérdezte, hogy hány kört fogsz dzsapázni. Well, I was happy. És boldog voltam. He said, I'm chanting 20 rounds a day, Srila És Prabhupada. akkor mondtam, hogy 20 kört dzsapázok naponta, Srila Prabhupada. He looked at me and went, Rám nézett, és azt mondta, hogy He wasn't impressed. As soon as he saw any sign of pride, he didn't like that. Nem tettem rám nagy benyomást, ahogy látott egy kis jelét valami büszkeségnek, azt nem szerette. Then he had the beads and he said, your name is Srutakirti. És akkor fogta a dzsapámat, és mondta, hogy a neved Srutakirti. And then he said, Srutakirti is the name of Krishna. És akkor azt mondta, Srutakirti, ez Krishnának a neve. And it means one whose activities are world famous. Azt jelenti, hogy akinek a cselekedetei világhírűek. And the devotees went like they went, ooh, Haribol. És a bakták ugyanezt csinálták, hogy hú, Haribol. Then he looked at me and he said, and you're Srutakirti Das. Rám nézett, és azt mondta, hogy te Srutakirti Das vagy. So then I took my beads, offered my obeisances, Fogtam a dzsapámat, felajánlottam a hódolatomat. went back to my spot. Visszamentem a helyemre. Somebody's like, what's your name? És valaki kérdezte, hogy mi a neved? I said, I don't know. Nem tudom. I never heard that name before. Sose hallottam még ezt a nevet korábban. You know, we would read, imagine reading Krishna book, trying to say Shira Dakshai, Vishnu, Karuna Dakshai. We couldn't even say the words out of our mouth, looking at those words. Olvastuk a Krishna könyvet, de hát ilyen nevek vannak benne, hogy Shirodakasai Vishnu, vagy Káranodakasai Vishnu, és se tudtuk mondani ezeket a neveket. We would never say Parikshit. Sose mondtuk azt, hogy Pariksit. We'd say Pariklit. Pariklit, azt mondtuk. Because that was not a nice word in English. Mert ez nem volt egy jó, szép szó angolul. So that's how that happened. That was there in New York City. Szóval így történt New Yorkban. Yeah. Yes. Thank you. Yes. One more, last question. Okay. Egy utolsó kérdés. Giving a massage for someone is a very intimate service. And you had like multiple occasions when you could render this very intimate service to Srila Prabhupada. So my question is,
Like what kind of realization you could get by touching a pure devotee for so many times? Masszást adni valakinek az egy nagyon bensőséges szolgálat, és neked nagyon sokszor volt erre lehetőséged, és azt szeretném kérdezni, hogy milyen megvalósítások jönnek abból, hogyha valaki ennyiszer megérintheti egy tiszta baktának a testét. I remember with children, our children, I would say the older you get, the less you know. Emlékszek, amikor gyerekekről van szó, akkor szoktuk azt mondani, hogy minél nagyobb, vagy minél idősebb valaki, annál kevesebbet tud. When you're young, you think you know everything. Amikor fiatal vagy, azt hiszed, hogy mindent tudsz. One of my sons, when he left home, egyszer a fiam elment otthonról. I said, if you know everything, you can't learn anything. És mondtam neki, hogy ha mindent tudsz, akkor semmit se tudsz megtanulni. What realizations? I have a long, long way to go. That's my realization. Mi a megvalósítás? Hogy hát még nagyon sokat kell haladnom, ez a megvalósításom. Prabhupada was so encouraging. He was so positive. Prabhupada annyira bátorító volt, annyira pozitív. He made you think, become Krishna conscious in his very lifetime. Rávett arra, hogy gondold úgy, hogy ebben az életben Krishna tudatossá tudsz válni. And when we first came, we thought we were Krishna conscious. És amikor először jöttünk, mi azt hittük, hogy Krishna tudatosak vagyunk. Immediately. Hogy azonnal azok lettünk. And then every year goes by, you realize it's not so easy. És aztán telnek az évek, és rájössz, hogy hát ez azért nem annyira könnyű. Prabhupada said, Krishna consciousness, determination is difficult. Prabhupada azt mondta, hogy a Krishna tudat az egy eltökéltség a nehézségek felé. He said, but material world is impossible. De az anyagi világ az maga lehetetlen. So that's what Krishna consciousness is about. It's seeing more and more that this place, you cannot get anywhere here. Ez a Krishna tudat, hogy lásd, hogy ezen a helyen igazából sehová se fogsz előre jutni. But I think one thing I carried all the time was I could see Prabhupada was pure devotee. De azt hiszem, amit mindig magamban hordoztam, az az, hogy láttam, hogy Prabhupada egy tiszta bakta. And me, I always knew I was in Maya. És én meg tudtam magamról, hogy Májában vagyok. That much I've accomplished in this lifetime. Ennyit legalább elértem ebben az életben. Prabhupada, pure devotee of Krishna. Prabhupada Krishnának a tiszta baktája. And everywhere he put his lotus foot, he sanctified that place. This whole planet he sanctified. És bárhova is letette a lótuszlábát, azt a helyet megszentelte, és így módon az egész bolygót megszentelte. My opinion, my realization, a véleményem, a megvalósításom, is that we have no idea what his presence has done to this planet. I don't think we have any idea. That's what I think. Hogy el se tudjuk képzelni, hogy mit tett a bolygóval az ő jelenléte. Én így gondolom, hogy mi ezt fel se tudjuk fogni. We have New Mayapur in France. Ott van Franciaországban Új Mayapur. Where Prabhupada stayed for many weeks. Prabhupada ott volt több héten keresztül. Walked around. Körbesétált. Gave classes, installed the deities. Leckét adott, beállította a murtikat. And they're barely surviving. És alig éltek túl. To me, that place is no different. It's like Vrindavan. Everyone goes to Vrindavan because Krishna performed his pastimes there. Ez olyan, mint Vrindában. Mindenki azért megy Vrindában be, mert Krishna ott mutatta be a kefteléseit. New Mayapur, barely surviving. Új Mayapur alig él. Last place in Europe where Prabhupada stayed. No other place in Europe where he stayed. Ez a hely, ahol Prabhupada Európában a legtöbb időt töltötte. And I think it's our duty to preserve these places where he lived, where he stayed, because I think they're all non-different. Everywhere is non-different from Vrindavan, but Vrindavan is also different. És én úgy gondolom, hogy ezeket a helyeket meg kell őriznünk, minden helyet, ahol Prabhupada járt. Mert ezek a helyek nem különböznek Vrindavantól, de Vrindavan különbözik. He said, you live in Vrindavan, you do 1%, it becomes 100 times. Prabhupada azt mondta, hogy ha Vrindavanban élsz, hogyha 1%-ot csinálsz, akkor az meg 100-szorozódik. But if you make an offense there, also 100 times. De hogyha egy sértést követsz el, az is meg 100-szorozódik.
So he made a distinction between that Vrindavan and all of his temples which are Vrindavan. There's a distinction. Különbséget tett a között a Vrindavan között, és a között a Vrindavan között, ami a templomokban van jelen. So you want to call it my opinion, my realization is that these places where Prabhupada stayed, they're like that. They're that important to maintain and to take care of for however long possible, hundreds and hundreds of years. People should flood these places. Szóval, hogyha megvalósításomat kérdezed, akkor én úgy gondolom, hogy ezeket a helyeket fenn kell tartani, hogy sok száz és száz és száz éven keresztül fennmaradjanak, hogy az emberek oda tudjanak menni. What do we say? Krishna is more pleased when you serve his devotee than serving him. Azt mondjuk, hogy Krishna elégedettebb, hogyha egy baktáját szolgálod, mint hogyha őt szolgálod. So I have that same understanding about the places where he sat and chanted, lived, ate. Ugyanez a véleményem azokról a helyekről, ahol Srila Prabhupada ült, evett, énekelt, ahol ott volt. That's my understanding by touching him. Ez a megértésem azáltal, hogy hozzáértem. Okay, we'll end here today. We'll see you all tomorrow morning. Most itt befejezzük, és holnap reggel újra találkozunk. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna. Srutakirti Prabhu ki Jai.